Milyen időközönként érdemes ismételni a kokszálas arcemelést? Ez egy olyan kérdés, ami nagyon sokatokat érdekli. Alapvetően erre az a válaszunk, hogy 2 évente javasolt az ismétlése ennek a beavatkozásnak, azzal a típusú technikával, amit én végzek, de 1 évnél hamarabb semmiképpen sem. Ennek ellenére azért vannak olyan pácienseim, akik amellett, hogy nagyon elégedettek ennek az emelésnek az eredményével, szeretnének még szálakat. És ott az a megoldásunk lehet, hogyha mondjuk az állív feszességeteket szeretnétek növelni, akkor plusz 2 szál még egy másik húzási irányba betehető, ami még jobban emeli azt a szöveti réteget, ami esetleg titeket zavar, de ez alapvetően a páciensnek szokott lenni a kifejezett kérése. Én elsőre 8-nál sosem szoktam többet javasolni, hogyha szükséges, akkor 2-3 hónap múlva ezt a plusz húzási irányba még 4 szálat, azaz oldalanként 2-2-t lehet betenni. De alapvetően a kérdésre a válasz az, hogy 2 évente javasolt, és 1 évnél hamarabb semmiképpen